Úgy tekerjed bátran. Amíg 170 nem lesz. Nagyon jó. Szuper. Ezt egyel, kettővel hátrébb rak, emelt ki, és rak kettővel hátrébb. 15-ig. Még egy picit. Szuper. Mehet ki a futómű, ugyanúgy ki kell húzni, és amikor kijön, akkor le kell engedni. Kicsit mozgasd meg a hátul, szorul egy picit. Menni fog, hogy segíts. Segíts. Kemény vagy? Na, várjál. Megpróbáljuk. Na most rakd le. Most már segít. Még egy picit, még egyen lejjebb, 20 kész, egyen lejjebb. Úgy van, tökéletes. Jó, kezére fordulod. Mehet le a sebesség 150 csomóra. Aha. Szépen ereszkedhetszük finom, hogy nem mennek a hegyeknek. 150, az már kevés. Picit följebb. Nagyon jó. Mehet egyel hátrébb a flaps. 25-ösre. Fölfelé. Úgy. Az már. Úgyis jó. Mindegy. Maradt a típusot is. Picit még menj arra. Még egy picit arra, és akkor utána fordulsz majd rá. Oké, mehet 140-re a sebesség. Nagyon hosszú, úgyhogy lesz időt bőven, tehát még emelkedés, utána is rá is leszállni. Kezded el a fordulót, mehet 30-asra a fék, fölemeled és egyen hátrébb, 4 van, tökéletes. Szépen befordulsz fölé és süllyedsz. És amikor precízen fölötte vagy, akkor fogod ráengedni. Azt a kapcsolót, ami ott van, azt meg át is 2-esre. Igen, 2-esre, aha, másik irányba, másik irányba. Még egyet, 2-ig. Úgy van, még egy picit. Így van, tökéletes. Szépen befordulsz fölé, és akkor, amikor precízen fölötte, jó kell, tehát tényleg próbálni nagyon pici mozdulni, picival, mert ha sokat húzol, akkor nagyon jó, már húzzad is vissza, és told az orrát. Toljad bátran, így van. Nagyon pici jobbos már húzhat, mert átsorolunk másik, ennyi, jobbos, várj, érted, de jobbos kell. Ennyi, válsz, még egy pici jobb. Ennyi, válsz, jobbos, és tartod ezt. Középre akkor menj, középre akkor menj, így. Pici bal, ennyi, pici bal, ennyi. Tartod az órát egyenlőre. Pici jobb, ennyi. Engedj nyugodtan, pici bal, toljad az órát, pici bal, ennyi. Húzd fel az órát. Pici jobb. Mindjárt meg vagyunk, mindjárt nem vagyok, emelkedik. És itt onnantól pedálozol egyből. Lenni is van, és mindjárt a pedál. Így kell leszállni a hídra, látod? Ez legalább még segít is az emelkedő.